Sziasztok! Itt van velem Zsuzsi ebben a kis csajos, fashion weekendes, wellnesses napi vlogban, mert itt vagyunk az Aura Hotelben. Valószínűleg láthattátok, hogy pont egy héttel ezelőtt szintén itt voltunk, mert teljesen véletlenül Márkkal pont ide jöttünk így wellnessezni, és az Aura Hotel most meghívott minket ugye erre a Fashion Weekendre, ahol lesznek különféle beszélgetések, stylisttal, fodrásszal, divattervezővel és dietetikussal, szóval nagyon-nagyon izgalmas dolgokról fogunk hallani. Ezen kívül szeretném bemutatni majd nektek a szállodát is. Minden este van DJ vagy élőzene, tegnap például a Kamarás Iván műsorát láthattuk, ami elképesztően jó volt. Szerintem Zsuzsival mindketten állíthatjuk, hogy a kedvencünk a hegedűs volt benne. Annyira zseniálisan játszott, hogy az valami elképesztő. De szerintem kezdjük is egy room tourral, úgyhogy most bemutatom nektek így a hotelszobát. Itt jövünk be, és így néz ki elsőre a szoba. Itt van a fürdő, de ezt még majd megmutatom. És itt az ágy. Szia, Zsuzsi! Amúgy sokkal szebben volt összerakva ennél, csak ezt már mi csináltuk meg. Itt van egy tükör, pont így az ágyjal szemben. Itt már kitöltöttünk egy pohár bort, mert amikor megérkeztünk, akkor kaptunk egy egész üveggel, ami itt van ebben a kis hűtőben. Egy kis asztalka, ezt inkább ilyen lerakodónak használtam most a kamera cuccaimnak. És mutatom is a kilátást. Márkkal pont amúgy a másik oldalon voltunk. De ez így a belső kertre néz igazából, és... Hello! Jól maradhat! Úgyhogy ez a szoba. Mutatom is most a fürdőt. Ami általában a kedvenc helyem. Hello! De már ki vannak rakva így a mi cuccaink, ott a mosdó, ott vannak a fürdőruhák, és itt van a... Ennyi igazából. Király, nagyon szép. Ami nem tudom, tudtátok-e, de így az auránknak, ami körülöttünk van, a legmagasabb fokozatú színe egy a lila, és ezért is a lila dominál ebben a hotelben. Most megyünk reggelizni, és utána lesznek a kerekasztal beszélgetések, ahol én mint egy ilyen moderátor leszek, úgyhogy egy kicsit így izgulok. Jó lesz, de biztos, hogy jó lesz, biztos, hogy jó lesz, és utána meg majd megmutatom nektek a wellness-t is, és megpróbáljuk megosztani veletek azokat a tippeket, meg trükköket, amiket így a kerekasztal résztvevői megosztanak velünk, úgyhogy egy kis szépségtippes szekció is lesz a videóban, de igazából egy nagyon éhes, úgyhogy menjünk. Igen. Visszajöttünk a kerekasztal beszélgetésből, és szerintem nagyon-nagyon jól sikerült. Szóval ez nekem nagyon-nagyon tetszett. Alapvetően is szeretek így emberekkel beszélgetni, akik különböző szakmákban vannak, mert nagyon sok gondolatébresztő és inspiráló dolgot mondanak. Úgyhogy most mindenkinek az előadásából összeszedtünk egy pár tanácsot, tippet, ugye amit mondtunk is, szépségtippeket. Úgyhogy kezdjük szerintem Misivel, aki egy fodrász. A haj szerkezetéről beszélt sokat, hogy ugye hogy kéne kinéznie egy egészséges hajnak, és hogy miért néz ki úgy, ahogy kinéz sokunknak, mint például most nekem nagyon el van töredezve a vége. Mondta, hogy nagyon fontos a helyes kefe használat, legyenek puha a sörtéi így a kefének. Ami nekem volt ilyen nagy sokk, igazából nem, mert alapból tudtam, de nem tudtam, hogy ekkora gondot tud okozni az, hogy amikor megmosom a hajam, akkor én a törölközővel így szét szoktam dörzsölni, ugye, hogy minél jobban megszáradjon. De ez így, ugye mivel vizes,
és így szétnyílnak a kis... Igen, akkor még nyitottabb úgy a hajszerkezet. Igen, a hajszerkezete nyitott, akkor így még jobban is szétdörzsölöd. Szóval szárítsátok meg a hajatokat, ez a következő, és ez nekem volt újdonság, még nagyon sokszor, főleg nyáron hagyom megszáradni, mert akkor azt érzem, hogy jaj, akkor nem szárítom ki, meg ilyesmi, de ugye, ahogy tudjuk, van a vízben vízkő, szóval vannak különböző olyan anyagok benne. Igen. És ahogy a srác mondta, nem gletszervízzel mosunk hajat. Sajnos! A lényeg az, hogy a vízkeménysége is roncsolja a hajat. A következő előadás az Boginak és Bencének volt az előadása, ahol ugye a divatról, így a stílusról beszéltünk, ami nagyon-nagyon sok újdonságot mondott, legalábbis nekem. Igen. 2020-at érünk, és ez a régi ikonikus sci-fi filmeknek ugye a jövője. Szóval, hogy az a divat, amit ott mutattak, az kéne, vagy az lehetne most a valóság. Igen. És szerintem ez is inspirálja nagyon így a divatházakat, meg így a különböző stílusokat, és igazából olyan dolgokról beszéltünk, hogy nagyon kezdnek eltűnni a szabályok, szóval a kockás, nem tudom. A mecsi-mecsi. Tehát tegyük fel, mondjuk régen nem lehetett mondjuk a pirosat rózsaszínnal felvenni, ma meg már lazán, és hogyha nem például piros cipőbe vagy, akkor ne piros sapkát vegyél fel hozzá, hanem vegyél fel, nem tudom, kéket, vagy rózsgoldot, szóval, hogy már nem számít kb. Semmi. És a végén ma mondott pár fontos tanácsot, az, hogy engedd el a trendeket. Szóval mindegyik igazából arra ment rá, hogy találd meg a saját magas stílusát, individuumként gondolj magadra, és ne valakit próbálj utánozni. Szóval ne legyél kopi, járj nyitott szemmel, légy elfogadó és tudatos döntések, ez főleg a slow fashion és a fast fashionra vonatkozott. Ami igazából mi is így elgondolkodtunk, mert úgy ténylegesen most másként tekintünk a nagy divatmárkákra, csak szerintem mindenki olyan világban él legalábbis, ahol ez úgy az általános. Szóval nem az az általános, hogy bemész egy Gucci boltba egy pulóverért, mert hogy az jó lesz még talán 20 évig is, hanem bemész mondjuk egy jóval általánosabb, sima egyszerű divatboltba, ruhaboltba, és veszel egy olyan pulcsit, ami egy nem tudom, év múlva már szét fog fesleni. Igen. Meg amúgy nekem például az volt így tökre, ahogy megváltoztatta a slow fashionhoz a hozzáállásomat, hogy engem alapjáraton idegesít most azt, hogy mindenki ilyen nagy márkás cuccokat visel, és így fel van írva, és akkor mindenki menő, aki igen, így menőzik ezzel, ez engem idegesített, viszont most meg így az ő oldaluk rávilágított arra, hogy amúgy ebben benne van a történelem. Igen. Meg hogy ez az egész, hogy honnan indult, meg hogy kik találták ki, meg ilyenek, és igazából így most így jobban tetszik. Igen, ez érdekes volt nagyon. Úgyhogy nagyjából erről volt szó, és volt ezen kívül még egy dietetikus és egy doktornő előadása, ami egy általánosan az étkezésről, az elhízásról és ezeknek a veszélyeiről szólt. És ott is igazából az volt a konklúzió, hogy mindenki saját magának, saját élet stílusához, testéhez, anyagcseréjéhez alakítsa az étrendét, szóval ne szintén sztárokat kövessünk, meg sztárdiétákat kezdjünk el csinálni, mert azok nincsenek személy szerint ránk szabva. Beszélt arról is, hogy mennyire egészségtelen, hogyha nem tudatosan, hanem csak random eszegetjük a 270 g-os, nem tudom, fehérjeporokat. Szóval, hogy ez is nagyon-nagyon fontos, de szerintem összességében a minél naturálisabb étkezés, a mozgás, szóval ezeknek a fontosságára hívta fel a figyelmet. Az vagy, amit megeszünk, mondta a doktornő, és mondták régen a görögök is. Úgyhogy összességében ezekre a dolgokra világítottak rá, de szerintem ebben a tévben nagyon sok videó van a csatornán, az előző videó is én mit tettem ma volt, úgyhogy láthatjátok, hogy milyen egészségre dolgot tettem. Na jó, nem? Lényeg az, hogy most megyünk a wellnessbe, amit nektek is megmutatok, hogy milyen, mert az a kedvenc helyem az egész szállodában, és... Holnap találkozom. Az étterem a kedvenc helyem. Vajon miért? Na jó, menjünk benne ezzel. Reggel, sziasztok! Most fogunk hazamenni egy pár óra múlva, és azért nézek amúgy így ki, mert még a wellnessbe leugrottunk reggel, és meg akartam mutatni még így utolsó snitteknek, hogy milyen reggelit kaptunk, mert utolsó nap szobareggelit kértünk, ezen az Insta posztomon ugye már láthattátok, de annyira, annyira filmbeli, annyira mesebeli, hogy így mutatom is. Szóval így néz ki ezt a kis
kocsikát tolták be. Hello, ott vagyok. És még itt a második sorban is, itt vannak a zöldségek, meg a gyümölcsök. Úgyhogy szerintem nagyon, nagyon-nagyon menő. Ugye? Yay! Amen, nagyon-nagyon ügyes vagyok. Vagyunk hazafelé, de muszáj volt megállnunk, mert én ilyet esküszöm soha nem láttam még, annyira, de annyira gyönyörű, úgyhogy most egy picit megálltunk itt fotózkodni, de elképesztően jól éreztük magunkat a hotelben. Zsuzsi? Nagyon jó volt, nagyon és jó gyönyörű volt, a táj. Ez szerintem egy tökéletes lezárása ennek a hétvégének, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor... Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, de szerintem indulunk is tovább, mert nem a legjobb ötlet így mit csinál. Bologatok. Jó Istenem! Itt a nyakamba. Na jó, szóval indulunk is tovább, mert a fánkról ránk esik az összes hó. A fánkról. A fánkról is. És kezd hüvi lenni pulcsiba, úgyhogy menjünk!